mert az Istennek beszéde élő és ható és élesebb minden kétélű fegyvernél. Nyisd meg a szíved és az elméd, és ragadd meg a prófétai szót. Uram, Te vagy a méltó ma is, hogy vegyél dicsőséget, tiszteletet, hódolatot és áldást. Ezen a helyen felmagasztalunk Tégedet, Uram, le Bramba Kléter Rice, az angyalokkal együtt, a Te népeddel együtt, az egész földkerekség, Uram, mindenütt zengeni fogja, hogy Jézus Krisztus Úr az Atya Istenek a dicsőségére. A mennyekben, Uram, az angyalok, itt a földön mi is labra leborulnak, és mondják, hogy szent, szent, szent az Úr, a seregek Ura. Szent. Te vagy a méltó, hogy vegyél dicsőséget, tiszteletet, áldást, gazdagságot, erőt. És köszönöm, hogy ahogy a mennybe van, úgy lesz itt a földön is. Ahogy a mennybe, úgy itt a földön is. A Te mennyei terveid, a Te akaratod, hogy összeszerkesztetted, Uram, a mennyet és a földet, az egyház Krisztusban, az egyházban, Uram, le bratoklos, bradore gyonemoklájsz. Köszönöm neked, Uram, hogy így szerkeszted össze a lehetetlen dolgokat, Uram. Összeszerkeszted, Uram, azokat, akik még nem kerestek Tégedet. Összeszerkeszted a Te testeddel. Uram, összeszerkeszted, és elhozod a Te terveret, és a Te akaratodat, Uram. Legyen megvalósul itt a földön, Uram, ahogy a mennyben. Reblek Ramak Pangolossa, azt mondja az Úr, hogy az én gondolataim, azok békesség gondolata, és nem háborúság gondolata, hogy jó végetek legyen. Reblek Ronda Klátra Szannamoklott, mert enyém az utolsó szó, és amit én elterveztem, Reblek Ronda Klájta Kandar Lab, sér, ami megvan írva, az be fog teljesedni. Rebla pronda, te életedbe is. Uram, köszönöm neked, la branda klájsz, hogy a Te terveid, a Te tökéletes akaratod és kegyelmed valósuljon meg, Uram, a Te néped életébe. Rebla pronda klájda, vramloszonema klájsz. Sérbre minden halál és betegség és szerencsétlenség és átok legyen megítélve az Úr Jézus Krisztusnak a nevében. Rebla, mert ez nem a Te részed. Rebla pronda klapad, Redi Gastefere, és amit szellembe kezdtél el, azt mondja az Úr, azt ne testbe folytasd tovább. Amit szellembe kezdtél el, Reblik Ropatra, szellembe fogod tovább folytatni. Szellembe fogjátok tovább folytatni. Reblik Grosszanem Mala is. Mert az én kegyelmem, az én kegyelmem, labdorogló szarama, zsér, ne kezd el emberi, ne folytasd emberi módon, és ne is kezd el emberi módon. Reble bronda klájtak rosszanama, hanem szellemben és hit által. Reblek rosszanama, és hit és kegyelem által. Köszönöm neked, Uram, és szeretetben. Reble bronda klájta vrodeszanama lassza, zsébra páde erla glossza, mert lövöldözik őt, lövöldözi az ellenség, és csikorgatja a fogait rá. Reble darabakad rosszá, próbálja meg csikorgatni rád a fogait. De ezt csak nézed az ellenséget, és akkor kinyitja a száját, akkor látod, hogy nincs benne fog. Nézed a kígyót, és nincs benne, a méreg már ki van törve. Amen. A kígyó méreg. Miért? Mert nem fog rád hatni, mert nem fogsz megmérgeződni, és nem fogsz tönkre menni ezáltal. Hanem azt mondja az Úr, le bramba kanta, vrano zonge berlo gyonama, Reblek, én kiszabarítottalak Tégedet. Eddig is megszabarítottalak. A lehetetlen helyzetből csináltam a lehetséges. Ott is utat csináltam, ahol nem volt út. És most az Úr Jézus nevében, la braklajsz, a jogi helyzetekben is, Uram, így van, a bíróságon is, rabla ganna maglajsz, a Te pereidben is, azt mondja, győzedelmeskedjél. Győzedelmeskedj, la bronga la panglansz, amikor vádolnak Téged. Azt mondja az Úr, nem Te fogsz szólni, hanem én fogok rajtad keresztül szólni.
Uram, köszönöm neked, te vagy az árvánknak a védelmezője, az özvegyeknek, Uram, a szerencsétleneknek, Rabla Christ, és kihozod őket a világosságra, Labba Klaida Kantar lesz szerebe, Zseremak olyan legyen a világosság, mint a dél. Uram, Labranda Pandereg, Leterek Kisszimana, Efsin Neger Rice, és megfordulnak a dolgok, megfordulnak szellemben, és megfordulnak a fizikai szinten is. És köszönöm a te kedvességedet, a te kedvezésedet, a te kegyelmedet, Uram, ezekben a helyzetekben is. Robla kanamán dogronam, mert az Úrra bízta magát, szabadítsa meg őt az Úr. Így van, és a korrupció, így van, és a hazugság, minden hazugság le lesz leplezve. Minden hazugság, Uram, Labranda Kaida, Esti Kanama, a te életedben is, a családodban is, az Úr Jézus Krisztusnak a nevében. Mi fogadsz az ellenségnek a megbüntetését? Rabla Kandoros. Minden okkult erő, minden varázslás és boszorkányság, egy sem lesz jó szerencsés Istennek a népe fölött, mert nem foghat a varázslás Jákobból, és a jövendő mondás Izraelen. Amen. Mert az Úr, az ő Istene van vele, és királynak való rivalgás hangzik ő benne. Jön az öröm, le Christ, az Úrnak az öröme, a te erőssége, és ezek fölött fogsz tapodni. Tapodod ezeket. Reblik Janab, ropog az ellenség a lábad alatt. Amen. Remer, erre hívott el az Úr. Reblik Allah, ropogni fognak a szellemi csontjaik, amikor taposol kígyókon és skorpiókon. Még nem tapostál fizikálisan ezen, de amikor egy kígyón taposol, az elkezd így mozogni, meg sziszegni. A skorpiók mozognak a lábad alatt. De akkor is talpon állsz. Ramla gogyon a maglajde rekoszosz. Zseblekán. Van egy ítélet sátán fölött. Azt mondta Isten a kígyónak, hogy átkozott légy, a hasadon jár, és port egyed. És ellenségeskedést támasztok közted és az asszony között. Annak a magva és a te magod között. Az neked fejedre tapos, te pedig annak a sarkát mardosod. Ez a különbség, hogy az egyház, Istennek a népe, és te is, felül vagy és nem alul. Nem te mardosod az ellenséget, és próbálod elkapni, hanem te vagy. Te vagy annak az az örökös, az a fiú, annak a része, aki taposod az ellenséget. És az pedig próbálja meg a sarkat mardosni. Nem a fejed, csak a sarkot. De hiába mardossa, a foga ki van törve. Próbál meg mardosni. De ezek a mérgek, már nem a te mérgeid. Azok nem a te fogaid. Amen. Azok az ellenségnek a terve. De az nem lesz jó szerencsés. Mert nem az lesz meg, amit sátán tervezett. Sokan féltek dolgoktól, olyan dolgoktól, amik nem valóságosak. Az a félelemnek a 90%-a, amit ő félsz, az nem valós. Egy kép, ami mutatva van, hogy ez fog bekövetkezni. Kimond valaki valamit rád, vagy hallasz valamit, és meg akar félemlíteni, hogy hagyd abba az Úr munkáját. Hogy ne csinál tovább. Hogy rosszul csinálod. Tudjátok, nagyon sokszor azt akarja az ellenség bemutatni, hogy amit csinálsz, az nem jó. Csinálod, de nem jó csinálod. Másképpen kell csinálni. És sokszor a legkeményebb dolog az elbizonytalanítás. Ha kapsz egy kritikát, akkor ezt mindig jó kezeld. Ne azt lásd, hogyha jön egy kritikus, akkor neked annak meg kell felelned, amit ő kritizál. Valamit mondanak az életedről, vagy mondanak a öltözködésedről, és elkezdesz megfelelni annak a képnek, annak az elvárásnak, amit másik vár el rólad. És rögtön változtatni akarsz, hogy ne kritizáljanak, hogy ne lőjenek, hogy ne rajtad köszörüljék a fogukat. Kedveseim, aki áll, aki szolgál, aki ezekben van benne, azoknak bírni kell ezt. És nem a szerint fogjuk változtatni a szolgálatunkat, az életünket, akár a nyelveken szólást, hogy most valaki ebből viccet csinál, vagy nem. Ezért nem fogunk leállni. Amen. Akármennyien nem értik, de a Biblia írja. És a gyümölcseiről lehet megismerni a fát. Amikor kimegy Istennek a szava, és hatalommal megy ki, emberek megszabadulnak tőle.
meggyógyulnak és megváltozik az életük. Minden csak hitáltal történik. Hitáltal marad meg a házasságotok. Hitáltal vesztek, tudtok új lakásokhoz jutni. Hitáltal fogantok, és hitáltal mentek át a tüzeken. És a vízen is. Hitáltal gyógyultok meg, és hitáltal veszitek be az ígéreteket. Az Úrnak a tervébe benne lenni. Hitáltal építünk csarnokot. Hitáltal plántálunk gyülekezeteket. Hitáltal prédikálunk. Hitáltal gyógyulnak meg az emberek, és hitáltal mennek ki a démonok. És hitáltal szabadulnak meg emberek. Halleluja, Uram, köszönjük neked, hogy erre beszéded az élő is ható, és nem hullik a porba a te szavad, hanem amit ígértél, az beteljesített. Remélek, langlok rájszek lájkere, becsődébe kandorosz. Köszönöm neked, Uram, hogy a te szavad az élő is ható, és hova kimegy, megcselekszi a gyümölcseit. A mai napon is kiment az én szavam. Kiment az én igém, és megcselekedte. Reblik lavere me comprande sekenore seblabanonos. Azt mondja az Úr, jobbem nem bíznod, mint emberekbe reménykedned. Jobb az én szavamban bíznod, mint a fő emberek szavaiba reménykedned. Jenema mandoglas, én fordítottam meg eddig is az életedet, az enyém vagy. És az én igém az élő is ható a szádba. Amit kimondasz, azt te is kimondod, amit én kimondok. Reblik romála krompestik lónasz. És erre a szóra fognak engedelmeskedni démonok is. Erre a szóra engedelmeskednek természeti erők is. Erre a szóra engedelmeskedik a rák szelleme is. A halál szelleme is. Minden szerencsétlenki és minden átok meghagyja a térdét az Úr Jézus nevében. A démonok is. És erre a szóra fogannak a babák. Erre a szóra állnak helyre az életek. Erre a szóra történnek a csodák. Erre a szóra jönnek elő a gyermekek, és születnek meg. Isten szava energikus. Így van, labraka, és erre a szóra tűnik el a pánik, a félelem. Kassan a moglósz. Így van, a vesztő kimegy az életed. Halleluja, és jön az igazság. Szent Szellem folyója, és hova bemegy, ott elkezdenek történni a dolgok. Átalakul a dolgok. Ne félj, te kicsi nyáj, mert tetszett az te, a te atyádnak, hogy nektek adja az országot. Tetszett. Isten jelenléte nagyon erős ezen a helyen. Ő szent és igaz. És van, aki babát fogan, van, aki szellemi babákat fogan, van, aki nyelveken imádkozik, van, aki nem áll a nyelveken való imádságba. Folytassátok azt, amire Isten elhívott titeket. Nem vagy a meghátrálás ember, hogy elveszél, hanem a hité, hogy életet nyerjél. És hitáltal hozol meg az áldozatokat, hitáltal tudsz átmenni a vörös tengeren, hitáltal tudsz kitartani. Mondjátok, Uram, köszönöm neked, hogy aki meghátrál, abban nem gyönyörködik a te lelked. De én nem vagyok a meghátrálás embere, hogy elveszek, hanem a hité, hogy életet nyerjek. És köszönöm, Uram, hogy te, aki ígéretet tettél nekem, hűséges vagy, és én hiszek benned. Hogy amit mondtál, az meg fog történni. Az életembe, az utolsó időkbe, és köszönöm, hogy élhetek. És nem halok meg, hanem élek. És hirdetem az Úr hatalmas cselekedeteit.
a Jézus Krisztus nevében. És tudd meg, sátán, a Jézus nevében, hogy jó szemüvegem van. Jól fogom látni magam. Jól fogom látni a házastársamat. És jól fogom látni a jövőt. Mert jó jövőt ígértél, Uram. És ez fog bekövetkezni. A Jézus nevében. És köszönöm, Uram, hogy az én testem, a Szent Szellem temploma, nem a démonok lakóhelye, és aki megrontja a Szent Szellem templomát, megrontja azt az Isten. Mert Isten temploma szent. Ez vagyok én. És Szent Szellem használj engemet. És akarom, hogy tiéd legyen, Uram, az elsőbség az életemben. A Jézus nevében. Amen. Uram, aranyom és az üstöm nincs, és nincs nekünk, de amink van, Reblek azt adjuk az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, kijelentem a szellemvilág előtt, hogy nem adatott más név, aki által lenne megtartatásunk, csak is az Úr Jézus Krisztusnak a neve. És kijelentem a szellemvilág előtt, labraglaj, a rák szellemeit, így van, Reblek Christ. Hol van a te diadalmad, rák? És hol van a diadalmat pokol? Elnyelettetett a Jézus Krisztusnak a nevében. Reble bronda klein szikrány, és minden békétlenség, minden hajszoltság, űzöttség, így van rabla pranda kráj, minden hitetlenség legyen megtörve az életed fölött, ez a szellem is. Reble bronda pandere klein, kijelentem a szellemvilág előtt, az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, így van a vakság, így van a süketség, a némaságnak a szelleme, megtörik az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, veszek hatalmat fölötted, így van rabla gráj, a gerinced, a derekad, az egész immunrendszered fölött is az Úr Jézus Krisztus nevében. Van, akinek most a gyomrát gyógyítja az Úr, a brada kantát, az emésztőrendszeredet, az Úr Jézus Krisztusnak a nevében rabla gráj, megfordul, így van, és beindulnak a folyamatok, így van, normális lesz, így van, labra gráj, da krájszá, seram, normálisan fog működni, így van, a vastagbél, a vékonybél hálózat is, a Jézus nevében, reble gronálás, szannam a grájsz. Van, akinek a prostatáját gyógyítja az Úr. Minden gyulladás elhagy tégedet. Az Úr Jézus Krisztusnak a nevében rabla bronda kleinszeressá, ebron lakrajsza, és a női hormonok és a férfi hormonok is normálisan fognak működni. Így van, rabla grajna, van, akiben egyik túltengés van, van, akinek alul működik. Az Úr Jézus Krisztus nevében, Uram, köszönöm. Most ez ki lesz egyenlítve. A te szervezetedbe, az isteni módon. Az isteni módon. Rám, és nem kell hormongyógyszer. Köszönöm neked, Uram, a Jézus Krisztus nevében, hanem helyre áll. És Uram, most megállom, van akinek a cukor problémája, cukorbetegség, így van, Rabbi Klein. Uram, most a Jézus nevében megáldom a te hasnyálmirigyedet is, és az inzulin termelést a te szervezetedbe, hogy helyes arányba legyen az Úr Jézus Krisztus nevében, Revelakra, és természet fölötti fogyás legyen az életedbe. Természet fölötti, a túlsúlyod miatt is. Uram, köszönöm neked, Labraglaina, Manta, Ganda, Goressa, Sere, Maglaiser, és dönteni fogsz. Meghozod a döntéseket, és lépsz. Így van az étkezéseiddel kapcsolatban is. Így van, köszönöm neked, így van, rablakra, és nem a tested fog diktálni, nem a szemed kívánsága. Uram, köszönöm neked, így van, Jézus Krisztus nevében, hanem tudsz parancsolni, fogsz parancsolni ennek. Rablak, és bele tudsz menni bőjtbe is, és imába is. Az Úr Jézus nevében, a te testedért, az életedért is, hogy életbe tudj maradni. Így van, a szervezetedért is. Így van, helyre áll. Köszönöm neked, Uram. Köszönöm neked a te kegyelmedből, így áldalak meg benneteket, és a házatok népét is, hogy békesség legyen a házatokba is. Az Úr Jézus Krisztus nevében. Amen. Halleluja. Keresd fel gyülekezetünket! Címünk Miskolc Nagyvárdi utca 6, telefonszámunk 0670 600 5577, e-mail címünk online@újszövetség.hu.